Na hello guys! Újra itt vagyunk, és most mamánál vagyunk. Sziasztok! Mert kimásnál lennénk, és hát az a gyönyörű ötletünk született, hogy mi lenne, ha mamánál töltenénk 24 órát, és egy kicsit olyan dolgokat csinálnánk, amit a mamák mámor, szoktak. Mámor, a mondjuk maga. Egy kis bauxit fűzeléket, nem főznél, vagy valami ilyesmit. Jó lenne. Spagettit. Öcsédnek spagetti kell. Igen? Uh-huh. És fogsz neki csinálni? Nem tudok róla. Akkor most mi lesz? Spagetti vagy nem spagetti? Nem tudom. Megyünk, teszünk KFC-t, akkor lehet nem lesz spagetti. Elvileg itt mamánál van olyan KFC, ami nem csípős. Ha minden igaz, szóval muszáj megnézni. És én nagyon szeretem a csípőset. Domi nem bírja megenni a csípőset, úgyhogy feltétlen muszáj megkóstoljuk ezt. Úgyhogy mama, te fogsz fizetni? Hát én vagyok a kasszás. Kasszás mamszi. Van egy csomó dolgunk itt most mamánál, szóval úgy intéztük, hogy akkor 24 órát töltsünk el vele, tévét kicseréljük, meg fóliázni kell neki itt ezt az erkély ablakot, meg azt az erkély ablakot, és még ekkora erkély ablakokat én nem fóliáztam, de ez senkit nem érdekel, úgyhogy megpróbáljuk. Itt a fólia, ilyen nagyon vagány fólia, fény visszaverő, hővédő föl. Vámos fólia. Vámos fólia. Ilyen van a vámba is mindig. Nem hoztunk hozzá a pasztát, meg mindent, úgyhogy meg fogjuk csinálni, azt is láthatjátok a videóba. És most jön az a pillanat, amikor kezdjük a túrát, megyünk vásárolni. Jó lesz azonnal, persze. Legalább összeszeded. Mondjuk az pont úgy áll, mintha parkolna. Lehet, hogy azzal jött az egyik vásárolni. Ellopod a kocsiját? Ne! Jó a pólót, honnan van? Doktor úr? Szemétszedő Kft. Most akkor vegyek kávét, vagy ne vegyek kávét? Kaphatok egyet ingyen? Két szép szememért? Léci. This is Sparta! Úgyhogy most megkóstoljuk azt. Csak ez üzletember, aztán dolga van mindig a kölöknek. Te figyelj már! Nem akarsz jönni enni? Megyek! Csak üzleti konferenciáról. Értem, tök jó. A few moments later. Ha tehetitek, inkább Magyarországon vegyetek KFC-t. Nagyon finom volt, de annyira finom, hogy inkább megyünk, veszünk majd egy pizzát. Csak most jön a legnehezebb feladatunk, hogy fel kéne ezt varázsolni ide, meg oda. Ne süssön be a nap mamának, meg hogy ne kémkedjenek utána. Kíváncsi vagyok, hogy fog sikerülni. Nem, mert be fogsz pisilni éjjel. Piromániás vagy. Ja, ide kell venni. De ügyes ez a fiú, azt majd. Ne mondd meg nekem, mennyit adjak! Annyit adok neked, amennyit én akarok! Szerintem is. Én nem alkottam, én még borra valót akarok adni. Most nem azért, de tényleg csinálnál. Ott lett nagyon csúnya csak. De nem is látszik. Lazán lehet csinálni, szóval tök király. Azért kellett a körömre szelőt? Ja, köröm, ja. Vágjátok, kész bonc cuccot hoztunk amúgy. Azt mondja mama, körömre szelő szett. De nem, ez bonc készlet. Valaki jön, nyisz, nyasz, nyusz! Biztonsági örköd? Nem, koncentrálok, hogy... Hátulról meg ne támadjanak! Ott áll készenlétben a ninja! Itt a legfontosabb rész, mert mama ezt látja. Tehát itt kell szép legyen. Minőség ellenőr. Jön a meó. Mama nem játszik. Még volt paprika is, azt nem vettél. Nézd meg! Paprika itt is a paprika. Még azóta is. Nem tudom, mikor volt videó bontójára. De még mindig itt van, ne aggódjatok. Szóval az ott a paprika. Nagyon jó. Na milyen? Jó lesz? Tökélet. Tetszik? Úúúú, de csinyékor!
A kise látok ember! Tisztán vagyunk az elsővel, voilà! Nagyon szívesen, nem lett tökéletes sajnos, itt egy nagyon picit, itt egy fél centis. Ne blamáld magadat, várd meg, még én blamálok, hogy mondom, hogy nem jó. Na, jó. Akkor. Na. De hát odaig nem is látsz így szemüveg nélkül, nem? Hát ez az. Hiába magyarázod nekem, nem se látom. A lényeg, hogy az alsó egyharmad, az tökéletes lett. Tetszik ez a fóliázás, megtanít a türelemre. Én nekem amúgy is azt szerintem az életem legnagyobb tanulási folyamata a türelem, mert mindent lehet rám mondani, de az, hogy türelmes, az egyáltalán nem. És itt teljes mértékben megtanít, mert ez nem úgy van, hogy gyors rá, kész! Kész vagyunk. Na, ez Domi csinálta. Ez ugyanolyan lett, mint az. Ha mama, levegyünk megnézni? Azok a csíkok, azok ott nagyon jók. Rosszul néz ki. Kicsit ilyen börtön. Szóval. Én semmit nem látok, be van takarva az ablak. Állj oda. Az árnyék látszik csak. Jó. Jó, tükrözik. Igen. One eternity later. Na gyere, nézd meg a fóliát. Jó, nyilván nincs különbség. Na gyere. Nem látszik, de én látom. Tökéletes, tökéletes. Szakad róla a víz. Ez sokkal nehezebb, ebből van anyag. Kap egy jobb tévét, mopszi. Ez Full HD, meg 3D, meg Smart TV, meg minden tévé. Úgyhogy ezt kapja mama. Igaz, látjátok, igazat mondok. Neköbb már le, légy szíves. De ledet is hoztunk, azt is mond. A led nem jó, azt nem mondom. Készen vagyok. Oh, szakad rólam a víz. Majdnem olyan, mintha medencéztem volna. Mondjuk így egy kicsit hasznosabbat csináltam, mert legalább mamszinak ezt megcsináltam, de szerintem tök jól sikerült. Ekkora ablakot még sose fóliáztam. Hát meg az, hogy az ablak is nagyon átult melegedve. Hát látod, 32 fok van a balkonon. Ja. Igen, az volt a gáz, hogy ezeket úgy kell felhelyezni, hogy szappanos víz, stb. És mire ráföld és ráilleszted normálisan, kb. Megszárad, szóval nagyon gyorsba kellett csinálni. De szerintem nagyon jó lett. Mama azt mondta igen, Özsem meg csak várja, mikor megyünk pizzáért. Eddig nem igazán olyanokat csinálunk, amit egy mama szokott. A mamák nem szoktak fóliázni ablakot. Én fóliáztam. De nem te fóliáztattál? Fóliáztattam, igen. Tehát te se fóliáztál. Még egy pizzát is kaptok, hogy ne halljatok éhen. Még előtte mielőtt hozzáfogtál, mit kaptál? Mit kaptunk, mama? Ki eszi, vagy micsoda? Ki eszi? Mama eszi. Én biztos nem eszem meg. Micsoda? Na, hát akkor az. Mi az? Hát ki eszi. Tükör az egész. Tényleg jó. Ember így jót megy. Megérte vele annyit szenvedni, és hogy másik árnyalatú legyen a pólom. Öt csillagos pizzériába jár. Már nagyon éhes, kiesik a szeme. A pizzát lerendeltük, de annyit kell várni rá, hogy inkább visszasétáltunk, mert mama nem bírja, rohadt melege van. De jól van, ne aggódjatok, csak pusztulat meleg van, mint mindenhol. Magyarországon is, meg mindenhol. Nézzük meg, mi van mamával. Nagyon érdekes dolgot csinál, ül és nézi a tévét. Én gőzfürdőt csináltam, még elmentünk pizzáért. És leültem, hogy lehűtőzek, még dusolok. Halló! Hoztuk a pizzát. Egyét meg azt mondtam. Egyet fizet. Egyet se kap. Viszlát. Ananász. Hawaii. Ez nem egy tipikus nagy ikaja, viszont nagyon erre fájt a fogunk. Nagyon. Hát nektek, egészségetekre, Nagyi úgyse fog belőle. De Nagyi is eszik, muszáj lesz. Nem. Most hát de Nagyi miért nem csinált most egy kis bauxit főzeléket? Ettem egy kis dinnyét. Hát azt nem kérünk. Vagy hát én nem eszik. Nagyi tudom, hogy nem eszik belőle, hát nem imitől van. Ja, azért, tényleg. One hour later.
later. 10:30, és nagyjából... Nem, úgy. Jó, elmúlt kicsit, 10:30. 5 órája meg vagyok pusztulva a melegtől. Nem csak én, mindenki. Na figyelj, mondom, mama, nincs véletlen ventilátor? Azt mondja, de menjek be a szobába, ott van fent a polcon. Vágjátok? Ott volt bent, az a kicsi. Na, tök faszam, mondom, tök jó, végre kommunikáltál velem, hogy van egy ventilátor, nem fogok meghalni. Hallom, hogy matat itt. Matat 5 perce. Mondom, mama, mit csinálsz? Keresi, van itt még valahol ventilátor, ha minden igaz. Nagyjából... Annyi fel el van rakva, meg kell keresni, honnan tudja, merre van. És ez 5 órába került, hogy rászánd magad? Nem mondtad elő. De mama, ha szólsz, előveszem én neked. De nem mondtad elő. Azt mondtad, hogy meleged van, nekem is az van. Mama, mindenemről csorog a víz, érted? Mindenemről. Egyébként fürödjél le még. Most fürödtem. De nem, ez direkt állítottam meg. Mindjárt leég a motor. Nézz körül azért, mert nehogy legyen itt mi klíma valahol. Ma tényleg klímád nincs, véletlen, most már így eljátszottunk a gondolatot. Lehet az is van így a szekrénybe eldugva vagy valami. Figyelj, amúgy ott függöny van, ott néznek. Amúgy lehet nézni. A függöny mögött ott van. A mai kínálatunk, sonkagomba, kukorica, paradicsommal, meg van egy kis Hawaii is. Ez eres ez a paradicsom. Úgyis van pusztulat meleg van, mint Hawaii-on, szóval ide hoztuk nektek. Vagy magunknak. Eres ez a paradicsom. Eres 6 vagy eres 7? Alszol. Meg nem. Nem mindjárt. Akkor aludj. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Mikor kelünk? Hajnal 5-kor? Hát én biztos. Hát én remélem nem. Hát az biztos. Na. Hát itt most ez arról szól ez a videó, hogy mindent csinálok veled. Igen. Aha. Hát lelkiek, bot leszek. Na jó itt. Day 2. Te olyan csöndbe lopakodsz, mint egy navos. Three weeks later. Many months later. Much, much, much later. Hello. Hello. Itt állok már 5 perc. Ma már kiáll a kezem. Ezek a szart dobozokat itt rendezgeted. Reggel óta tudja, hogy ezt csinálod. Hát összeszedtem őket. De nem megy rá a teteje, vagy mit csináltál? Nem kellett sokat járkál. Anyás, milyen király poharad van. Van megfőzt. Azzal lehet flexelni, nem a másikkal. Ja, igen. Flex. Fog csak meg. De hallod, de fog meg. Ember, de nehéz. Hát igen, aki flexel, annak ilyen nehéz pohár kell. Ja, ember. Ezt nem néztük anyával. De nem úgy, hogy elvágni valamit flexelni, hanem úgy, hogy a vagány kölkök csinálják, hogy flexelnek. De elviszem, azt flexelek vele. Ja. Menő. És az meg mi? Dolce Vita? Édes élet. Ezen van egy csaj, van egy... Akkor nem kell. Hát nem tudom, ez kecske, birka, mi a franc? Akkor kell. Ha birka van rajta, akkor ma kell. Van az a Jeepnek a logója, az egy benzinkút. Igen? Igen. Biztos, mikor megálltál tankolni, akkor kaptad. Na. Azt iszod a kávét, azt nézegeted a csajt. Hát, jó. De jó kávét lenne vele enni. Milyen édes lenne, nem tudom. Meghívhatod kávézni a nőt. Mama, hogy aludtál? Én jól aludtam. Na, jó. Mikor felébredtem, akkor már fel is ébredtem, akkor kimentem. Behúztam a konyhajtót, hogy ne zavarjam. Csináltam nektek spagettit, csináltam nektek szószt. Kész van, minden kész van. Na, király, jól van. Na. Az indulásunk előtt egy órával mama elkezdi a pakolást. Muszáj. Itt a jó finom spagettit megfőzettétek, az senki nem eszi. Én nem mondtam, mama. Én most odarakom, és majd otthon olyan jó... És bizony meg fogod enni? Meg. Akkor biztos. Is, ha nem vagy éhes. Még meg milyen gyönyörű.
Én nem mondtam. Megeszik. Napra lehet nézni, de arra nem. Hát én sem mondtam. Te mondtad, te diló. Romi kérte, ez meg volt rendelve előre. Finom szósz. Az jó szószt. Aha, Domi, ezt szereti. Egy jó szószt. Ezt szereti. Ő csak ennyit teszik szószt. Nem. Ez milyen nagy receptje? Igen, ezt azért szereti, azt mondja, hogy hát én zsírosabban csinálom, mint anyád. Hát ez most mondjuk nem olyan zsíros. Hát de hidd el, elég zsíros. De, igen. De látszik rajta, ja. Úgyhogy jó lesz az neki. Na, jó, csomhoz megyen. Jó, az finom, teljesen jó. Igen. Nem szoktál csinálni, úgyhogy király. Hát elérkeztünk a videó végéhez, srácok, igazából ez az lett volna az a cél, hogy olyan dolgokat csinálunk, mint amit egy mamák szoktak. Hát rohadtul nem úgy csináltuk, semmi nem olyan dolgot csináltunk, de majd legközelebb főzünk bauxit főzeléket meg minden. Hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, jövünk nem sokára, jók legyetek, köszönj el mamát inkább. Sziasztok! Nem így szoktunk, nem bújsz ki alolla. Sokoló. Sokoló. Na, megy az.